Ünnepelünk, mulatunk, szórakozunk. Evés, ivás. Evés, ivás. Persze jók a programok, minden jó, csak sok köcsög van. Csak sok köcsög van. Csak sok köcsög van. Nem nagyon jó a biztonság, csak sok köcsög van. Persze jók a programok, minden jó, evés, ivás. Csak sok köcsög van. Ünnepelünk, mulatunk, szórakozunk, evés, ivás. Csak sok köcsög van. Rossz emberek vannak. A rosszakat el kell ítélni, akik bűnösek szenvedjenek. Az a szeretet ünnep, ez a majális. Mindenkit szeret. A rosszakat el kell ítélni, akik bűnösek szenvedjenek. Az a szeretet ünnep, ez a majális. Mindenkit szeret, csak sok köcsög. Békében éljünk, csak sok köcsög van. Mindenkit szeret, csak sok köcsög. Békében éljünk, csak sok köcsög van. Nem szabad rossz indulatúnak lenni, mert elég sok a rossz indulatú ember. Sajnos nagyon sok a veszedelem, ami már oda kéne figyelni sok emberre. Ami a infláció folyik itt ebben a rendszer. Most itt szeretni kell, ünnepkor szeretni kell az embereket, a népeket, egymást. Mindenki egyért, egy mindenki. Rossz emberek vannak. A rosszakat el kell ítélni. Rossz emberek vannak. Bűnösek szenvedjenek. Rossz emberek vannak. Ez a szeretet ünnep, ez a majális. Csak sok köcsög. Mindenkit szeret. A rosszakat el kell ítélni. Sok köcsög. Akik bűnösek szenvedjenek. Ez a szeretet ünnep, ez a majális. Csak sok köcsög. Mindenkit szeret, csak sok köcsög. Békében éljünk, csak sok köcsög van. Mindenkit szeret, csak sok köcsög. Békében éljünk. Mindenki egyért, egy mindenkiért. Köszi. Köszönjük szépen, a Gino. Az Olás család, ja. Mikor lesz benne?